Szeretnél egy gyakorlattal egyszerre erős és izmos váll, triceps és mellizmokat építeni, és szeretnéd ezeket az izomcsoportokat az ízületeidet megkímélve súlyzók nélkül megerősíteni. Van egy gyakorlat, amivel ez megvalósítható. Az egyik legjobb toló gyakorlat a felsőtest erősítésére a sok mindenki által ismert tolózkodás. De vajon jól csináltad eddig? Ebben a videóban meg fogom mutatni, hogyan is érdemes csinálni az egyik legismertebb saját testsúlyos gyakorlatot. A tolózkodás legjobban a mellizmokat, az előső vállat és a tricepset erősíti. Ezért ezeket az izomcsoportokat különösen be kell melegíteni, mielőtt nekiállsz a gyakorlatoknak. És akkor érdemes elkezdeni ezt a gyakorlatot, ha már a fekvőtámaszból megy legalább 3x10 szabályos ismétlés. Mint már említettem, a tolózkodást is, mint minden más gyakorlatot lehet rosszul csinálni, ami többet árt, mint használ, ezért megmutatom azokat a kulcspontokat, amikre érdemes odafigyelni a gyakorlat közben. Első, test helyzete. Az első fontos dolog a gyakorlattal kapcsolatban, amit ki kell emelni, az az, hogy a test végig egyenes marad a mozdulat közben, ami szükséges a stabil és kontrollált végrehajtáshoz. Ehhez a testhelyzethez a törzsizmok megfeszítésére van szükség, és mellette fontos odafigyelni arra, hogy a lábak egy vonalban maradjanak a törzsre. A mozdulat elején a testtel enyhén előre kell dőlni, és úgy kell minden izmot megfeszítve leengedni magunkat, aztán pedig kinyomni. Gyakori hibák között tartozik gyakorlat közben a homorítás, ami könnyen vezethet derékfájdalomhoz, illetve sérüléshez. Ezért figyelni kell arra, hogy a test egy vonalban legyen a gyakorlat közben. Második, teljes mozgástartomány. A gyakorlat egy támasz helyzetből indul, ami azt jelenti, hogy a könyökök teljesen nyújtva vannak és kifelé vannak forgatva. Ebből a helyzetből kell leengedni magunkat, amennyire csak tudjuk. A legideálisabb az lenne, ha addig le tudnánk engedni magunkat, hogy a mellkas egy vonalban legyen a rudakkal. Ha ez sikerül, akkor beszélhetünk a teljes mozgástartományú tolózkodásról. Ennek semmi értelme, tök fölösleges, minek kell teljesen leengedni. A teljes mozgástartományú tolózkodás nem csak jobban néz ki, hanem ezáltal több izom aktiválódik a gyakorlat közben, és erősebb fizikumra tehetünk szert. De ez nem minden. A gyűrűs muscle up elengedhetetlen építőeleme, mivel az átmenet után teljesen az alsó végponttól kell kinyomni magunkat, ami sok embernek megnehezíti a dolgát, és ezért nem sikerül nekik megcsinálni a gyűrűs muscle upot. Harmadik, lapocka helyzete. Ha eddig fájt a vállad tolózkodás közben, az lehet, hogy a rossz lapocka helyzete miatt volt. Ezért is emelem ki ebben a videóban a lapocka helyzetének fontosságát. A húzózkodással ellentétben itt csak egy dologra kell figyelni a lapockával kapcsolatban, az pedig az, hogy egész gyakorlat során süllyeszteni kell. Ezt úgy lehet legkönnyebben megérteni, hogy el kell nyomni vállból a rudakat, vagy amin végzed a gyakorlatot. És ez nem csak a nyújtott karú támasz helyzetre vonatkozik, hanem az egész gyakorlat során végig süllyeszteni kell a lapockákat. Igaz, erre nem egyszerű odafigyelni, de egy jó tanács, esetleg ha felveszed magad videóra, akkor észreveszed ezt a hibát és könnyen tudod orvosolni. Tolózkodás közben nem kell a lapockákat közelíteni, illetve távolítani sem egymástól. Ha a lapocka süllyesztéssel még nem megy a tolózkodás, akkor érdemes csak a lapocka süllyesztéseket végezni támaszban, és ha ebből már megy magabiztosan 3x10 ismétlés, akkor már elkezdheted a tolózkodást. Negyedik, helyes fogás. Én leginkább azt a fajta fogást javaslom, hogy átfogom a rudat a hüvelykujjammal, mivel így sokkal erősebb lesz a fogásom és stabilabb leszek a gyakorlat végrehajtásakor. Ezért nem kell attól félni, hogy mondjuk kicsúszik a kezedből a rúd és leesel a gyakorlat közben. Ez a fogás és ez a fogás sem ajánlott tolózkodás közben. Ötödik, könyök helyzete. A könyököknek a gyakorlat során a test mellett kell lenniük. Nem szabad, hogy kifelé mozduljanak, és az alsó ponton egy vonalban kell lenni a csuklóval. Tehát az alkar merőleges legyen a rúddal. Hajlamosak az emberek kifelé mozdítani a könyököket a gyakorlat közben. És mivel a legkényesebb izület a könyökizület, ezért különös figyelmet kell rá fordítani. Hatodik, tempó. A tolózkodást két fázisra osztjuk. Az első az excentrikus fázis, amikor leengedjük magunkat, a második a koncentrikus fázis, amikor kitoljuk magunkat. Mindkét fázisnak minimum 1-1 másodpercnek kell lennie, és mindkét végponton 1-1 pillanatra kell megtartani magunkat. Oda kell figyelni arra, hogy amikor leengedjük magunkat, ugyanúgy meg kell feszíteni az izmokat, mint amikor kitoljuk magunkat, azért, hogy az ismétlés teljesen kontrollált legyen, ezáltal el tudjuk kerülni a sérüléseket. Én például, ha gyorsan engedem le magam, nem figyelek oda a kontrollált leengedésre, akkor egyből elkezd fájni a könyököm, és sajnos nem vagyok ezzel egyedül. Szóval mindkét fázisra oda kell figyelni, és fontos, hogy az izmok végig meg legyenek feszítve. Hetedik,
Plusz információk. Ha csak alacsonyabb rudakon vagy esetleg széken tudsz csak tolózkodni, azzal sincs semmi baj, ilyenkor térdből hajlítsd be a lábad, és így végezd az ismétléseket. Ez lett volna a tolózkodás helyes kivitelezésével kapcsolatos videó. Ha kérdésed van, írd le kommentbe, ha tetszett a videó, nyomd rá egy lájkot, ha pedig nem szeretnél lemaradni hasonló tartalmakról, akkor iratkozz fel, és ne felejtsd el megnyomni a csengőt se, hogy mindig értesülj a legújabb videókról.